És indul! Üdvözlet mindenkinek itt a csatornámon, úgy a régi, valamint új feliratkozóknak egyaránt. Valamikor azt mondták, hogy a sikeresebb kreatív emberré való váláshoz a kulcs az, hogy egyszerűen légy önmagad, hiszen míg önmagad vagy, van saját egyedi hangod, addig minden más a helyére kerül. És ez olyan könnyű mondani, nem igaz? Csak légy önmagad, és probléma megoldva. De te valójában tudod, hogy hogyan válhatsz a saját igazi hiteles éneddé, mint kreatív ember? Erre próbálok ma egy kis útmutatót nyújtani, hogy hogyan is rázd le magadról ezeket a bilincseket, amik visszafognak, és hogyan szabadítsd fel benned a lapuló kreatív hangod. Engedd ki mind a palacból a szellemet, mert ez a hang felfedezése, ez a belső kreatív hang kibontakozása nem úgy fog megvalósulni, hogy más fotósokat vagy más művészeket nézegetsz, és ezek alkotásait aprólékosan boncolgatod, és megpróbálod a legtökéletesebben leutánozni az ők stílusait. De úgysem, hogy napi szinten nézed a videóleckéket online, vagy könyvekből próbálod megszerezni azt az információt, hogy hogyan is érhetsz el egy bizonyos vizuális stílust, ami téged hitelesen jellemezzen. A fényképeidben te, mint fotós, jelen kell légy. És most nem a fizikai formádra értem, gondolhatod. Napi szinten arra kell törekedj, hogy ma a tegnapi éned egyik jobbik verziója legyél. Még akkor is, hogy ez a fejlődés nagyon minimális, mert kell törekedni az állandó fejlődésre, addig, amíg lehetséges. Hiszen tudjátok, az idő mindenki nyomot hagy, és mikor már nem leszünk képesek tanulni, következik a felejtés, nem de? Tehát összegezve az előbbieket, minden nap te a saját magad legjobb változata kell legyél. És hogy ez sikeresen megvalósuljon, nem kell félned attól, hogy felvállalod önmagad. Te kell kienged magadból a lapuló belső kreatív hangod, és hogy ez könnyebben menjen neked, én most bemutatok egy 5 lépéses módszert, amivel ezt megteheted, mert a mai videóm címe az engedd szabaddá a belső hiteles kreatív hangod. Tehát az első dolog ahhoz, hogy önmagadnak a lehető legjobb verziója légy, az, hogy ne hasonlítgasd magad másokhoz. Bárkire, akire felnézel, ne hasonlítsd hozzá a te munkádat, mert ennek nincs semmi értelme, hiszen mindenki a saját ritmusában halad, jobban mondva alkot, mert mindenki más és más pontján van a saját kreatív útjának. Ha te csak a múlt héten vetted a kezedbe a fényképezőgépet, miért is hasonlítanád magad ahhoz, aki egész életén fotózott, aki mögött 50 évnyi tapasztalat áll? Miért is? Hiszen egy ilyen valaki szemlélete a fotózásról és az ő helye a fotográfia útján annyira eltérő a tiédtől, hogy nem hasonlíthatod össze a te kezdetedet valaki máséval, aki talán a saját útjának a közepén vagy éppen a végén tartózkodik. Tudom, hogy ez valószínűleg egy olyan tanács, amit már hallottál korábban, de nagyon fontos, hogy megértsd azt, hogy nincs semmi értelme annak, hogy te hasonlítgasd magad mások. Az egyik fő probléma a hasonlítgatással az, hogy mikor elkezded összehasonlítani magad valaki mással anélkül, hogy látnád az ő útjának teljes képét, akkor könnyen le tudsz hangolódni. És ha ránézel a saját fotóidra, és azt mondod, ó, ez nem olyan jó, ebből hiányzik valami, bár csak úgy tudnék fotózni, mint X vagy Y, hisz ők sokkal jobbak nálam. Ez egy olyan lehangoló dolog tud lenni, amit nem igazán akarsz beengedni a saját kreatív folyamatodba, igaz? Természetesen. Oda kell figyelj mások alkotásaira. Hagyd, hogy ezek meginspiráljanak. Meríts ötleteket belőlük, de javasolom, ne hasonlítsd magad másokhoz, akik fényképezőgépet, ecsetet, ceruzát, tollat vagy bármit is tartanak a kezükbe, csak légy jelen a saját utazásodban, és taposd ki nyugodtan a saját kreatív ösvényet. Igen, a második pont az, hogy legyünk hitelesek, legyünk abszolút hitelesek. Nagyon könnyű beleesni abba a csapdába, hogy olyan dolgokat ismételgetünk, vagy hangoztatunk, amit azért mondanak, vagy készítenek, hogy egyesek pont mások kedvébe járjanak. Addig, amíg te is olyan emberek véleményét hangoztatod, akikre esetleg felnézel, és igyekszel olyan képeket alkotni, amilyeneket ők alkotnak, azért, hogy akarva-akarván megfelelj másoknak, kedvelt légy mások által, addig pont te a saját belső hangod, a saját véleményedet folytod tovább el. Amúgy ez az emberi természet része, hogy azt akarjuk, hogy elfogadva legyünk, kedvelve legyünk, sőt, szeretve legyünk, és ezzel nincs semmi baj. De ha el akarod kezdeni a hitelesség gyakorlását, kell, hogy legyen saját hangod. Nem szabad a félelem elállja ezt az utat. Ne félj kimondani a saját véleményed, mikor egy olyan munkát vagy alkotást hozol létre, ami neked tetszik, és ha történetesen ez nem tetszik másoknak,
és ha amit üzensz a fotóddal, az nem rezonál másokkal, az is rendben van. Akár ott lehetsz egy fotoklubban, és nem értesz egyet a fotós kollégákkal, akik éppen magasztalnak egy fényképet, vagy ott lehetsz egy fórumon, és kimondhatod, hogy tudod, valójában nekem ez a kép nem tetszik, ha te nem így érzed legbelül. Sok jó fotó van, és sok jó fotós létezik, akiknek számomra tetszik a munkája. Tudom, hogy ez is egy szubjektív dolog, de ugyanígy nagyon sok fotós van, akik híresek, akiket nagyra becsülnek a fotós világban, viszont akiknek a munkája nem tetszik én nekem, vagy nem igazán értem. És szerintem ezzel sincs semmi gond, mert én ezt felvállalom. Mindenképpen fel kell vállalnod a véleményedet. És nem csak a véleményed, az érzelmeidet is. És ezt próbáld egy olyan hangnemben és egy olyan csomagolásban eljutatni másoknak, hogy amennyiben lehet, ez ne legyen sértő, de mégis pontosan közölni tudja azt, amit gondolsz, vagy amit érzel. Azzal, hogy hangot adsz a saját véleményednek, mely nem muszáj a közvéleménnyel egy szinten rezonáljon, csak arra fogsz utalni, hogy magabiztos vagy. Felvállalod azt, amit csinálsz, és nem a te célod a lájkok, a rajongások halmozása, és ahogy mondani szoktam a fotókurzuson a diákjaimnak, hogy nem kell téged mindenki szeressen, hiszen te nem vagy Nutella, és így legyen az alkotási folyamatodban. Bármit is csinálsz, amikor beszélsz róla, próbáld meg a saját személyes véleményedet hangoztatni, a saját magad kreatív hangját használni, vagyis hitelesen önmagad lenni. Ne félj azt mondani, hogy ez nem tetszik nekem, vagy ilyen dolgok nem jönnek be nekem igazán, vagy ezeket nem értem. Minél inkább ezt teszed, annál inkább visszatérsz ahhoz, amilyen vagy a való világban, ahol véleményed van, ahol határozott nézeteid vannak bizonyos dolgokról. Tehát engedd meg, hogy ez a magabiztonság, vagy a határozott vélemények beleszóljanak abba is, ahogyan az alkotási folyamatod alatt a fotózásban viselkedsz. Bármelyik vizuális művészeti ágban is tevékenykedsz, legyen véleményed. És légy bátor ezt kihangoztatni. Nagyon fontos ez. Elég szépen átvezetett ez a harmadik pontomhoz, ami az, hogy ne aggódj amiatt, hogy mások mit gondolnak rólad. Voltak, vannak, vagy lesznek olyan emberek, akiknek nem tetszenek a te alkotásaid, a te művészeti megnyilvánulásod. És amikor megmutatod nekik a munkádat, ők azt mondják, ez nem nekem való, vagy ezt nem értem, vagy ez épp nem tetszik. És ez is rendben van. Mert mindannyiunknak vannak a saját világainkban olyan dolgok, amik tetszenek, és olyanok is, amik nem igazán tetszenek. Személy szerint ki nem állhatom a bárányhúst, bárányjú vagy berbécs, mindegy, ki nem állhatom, nem eszem, nem fogyasztom. Nem gondoltad volna róla, mi? De azt is tudom, hogy mások szerint a bárányhúst egyszerűen nagyszerű. Tehát ez nem azt jelenti, hogy mindenkit utálok, aki szereti a bárányhúst, csak azt, hogy amit ők szeretnek, és amit én szeretek, az teljesen különböző. És a művészettel is ugyanez a helyzet. Olyan dolgokat fogsz létrehozni, amiket élvezel, amiket szeretsz, és mások azt fogják mondani, nem tetszik. És te csak azt kell megjegyezd, hogy amikor ez történik, nem kell magadban roskadnod, hanem azt kell mondanod magadban, rendben, ez nem nekik készült, ez nekem készült. Ez egy olyan egyszerű dolognak tűnik, de sokan szem előtt tévesztik azt, hogy végső soron kinek is alkotunk. Na, kinek is? Hát magunknak. És annak az önző örömnek, hogy mi hogyan látjuk a világot. Ezt nem szabad elfelejteni. Emlékezz arra, hogy te immunis kell légy mások kritikájával szembe. Tudom ezt könnyebb mondani, mint megtenni. De ha te önmagad vagy, és minél inkább felvállalod a véleményed, annál inkább könnyebben megy felépíteni a saját egyedi hangod. Annál több olyan emberrel fogsz találkozni, akik azt mondják, ez nem tetszik különösebben. De ez nagyszerű, mert azt jelenti, hogy jó úton haladsz a saját belső hiteles, kreatív hangodnak a kialakításában, a felszabadításában. A negyedik javaslatom tehát arról szól, hogy ne légy túl szigorú magaddal szembe, ne légy negatív a saját munkáddal szembe. Láttam már jó pár embert, akik ezt csinálták, hogy ránéznek arra, amit alkottak, és csak a hibákat látták benne. Volt, amikor én is ezt tettem, leültem, és megmutattam olykor egy fotómat másnak, és hangot adtam mindannak, ami nem volt jó, vagy nem jött össze, rámutattam mindenre, ami rossz volt a fotómban. Javasolom, te ne csinálj ilyen. Ne légy az az ember, aki csak a negatív dolgokra fókuszál, mondván azt, hogy csinálhattam volna ezt, csinálhattam volna így, vagy úgy, vagy amazt. Ennek nincs semmi értelme. Emlékezz csak vissza, milyen pozitív energiával vágtál neki az alkotási folyamatnak. Megértem, nem minden jött össze úgy, ahogy szeretted volna, de ettől nem kell negatívnak lenni. Persze ránézhetsz és mondhatod, oké, rendben, értem, vannak dolgok, amiket másképpen kellett volna csinálnom,
Vannak részek, amikkel nem vagyok teljesen megelégedve, de ne légy túl szigorú magaddal. Ne ásd el saját magad azért, mert elkövettél bizonyos hibákat. Ez rendjén van. Mindenki követel hibákat, és aki nem mondja el, hogy hibázott, és aki 100%-ig elégedett az összes alkotásaival, az hazudik szerintem. Mert mindannyian, akik keressük a belső hangunk, egy bizonyos ponton azt mondjuk, hogy nem vagyok teljesen elégedett ezzel, amit csináltam, jobb is lehetett volna. De változtathatok ezen, hiszen legtöbbször egy fotó esetében újra is csinálhatom azt, ami nem jött össze egyből. És ez lehetőséget nyújt arra, hogy fejlődjünk. Mert így fejlődünk alkotóként, a saját belső hangunkon beszélő emberként. Mert megnézzük a hibáinkat, a tévedéseinket, és tanulunk belőlünk, elfogadjuk őket, és ebből kialakul egy tanulási görbe. És képesek leszünk átlépni a hibáink fölött, és jobb fotósokká, valamint jobb alkotókká tudunk válni. Ez az 5. tanács arról szól, hogy jól érezd magad akkor, amikor alkotsz. Emlékezz csak vissza, miért is vetted a kezedbe a fényképezőgépet. Miért döntöttél úgy, hogy egyáltalán kreatívan kifejezed magad? És ez azért van, mert élvezted. Élvezted az ismeretlen felfedezését, vagy élvezted az apró sikerek mámorító hatását, vagy volt valami a folyamatban, vagy még mindig van valami, ami miatt folytatni akarod, igaz? Az jó, ha figyelsz a folyamatra. Jó, ha dolgozol a kreativitásod fejlesztésén, és jó, ha hajtod magad, hogy jobbá válj. De ennek minden alkalommal, ha lehet, valamilyen szinten szórakoztatónak vagy élvezhetőnek kell lennie, igaz? Amit most csinálsz, az egy módja annak, hogy kifejezd magad a fotózáson keresztül. De ha ez munkává válik, akkor valójában nehézzé válik. Mert megpróbálsz olyan lenni, mint valaki más, amikor különböző stílusokat és megközelítéseket próbálsz ki, újabb és újabb utómunka stílust próbálsz ki, és követed ezeket az útmutatókat az online csatornákon. Mert te valójában felveszel egy csomó kabátot, amit mások viselnek, és felpróbálod őket egyenként. És lehet némelyik egyszerűen nem illik rád, és lehet némelyik olyan, hogyha egy kicsit felhajtod az ujját, úgy érezheted, hogy passzol rád. De végül nem érzed teljesen jól magad benne. És amikor nem érzed jól magad abban, amit csinálsz, amikor beragadsz abba a gondolatba, hogy ez munka, mert még dolgoznod kell azon is, hogy a kabátot is úgy tartsd magadon, hogy kényelmesnek érezd, ennek mi az értelme valójában? Viszont amikor van egy kabátod, ami kifejezetten rád, és a belső kreatív hangodra készült, akkor nem kell aggódnod egy cseppet sem. Ez úgy illik rád, mint egy kesztyű. Természetesnek érzed viselni ezt, és ez az, amit a fotózásoddal és az alkotásoddal kapcsolatosan meg kell figyelj. A te kreatív folyamatod legyen természetes és élvezetes is. Viszont az is munka lehet, mikor úgy érzed, hogy a kabát kényelmes számodra, de azt veszed észre, hogy próbálsz csinálni valamit, és csak gürcölsz, és ez a gürcölés folytatódik heteken, akár hónapokon át, és nem érzed, hogy haladsz, csak úgy érzed, hogy egy helyben tapodsz, akkor valószínűleg ez egy nyomós jel arra, hogy bármit is próbálsz csinálni, az nem feltétlenül neked való. Nem tűnik természetesnek számodra, és rád hárul a feladat, hogy figyelj a belőled feltörő hangokra, amik jelzik azt, hogy ez nem igazán helyes, ezt abba kéne hagyni, mert ebben már rég nincs öröm. Tudom, 5 módszert ígértem, de van egy 6-os számú kis tippem is, amit meg fogok osztani veled, mert én rendes és kedves vagyok, hiszen te időt töltöttél azzal, hogy követsz engem, és figyelsz rám, és lájkot is nyomsz olykor. Szóval, ez egy kis köszönet számodra. Mikor kimozdulsz, hogy alkoss, azt szeretném, hogy jelen légy a pillanatban. Én tudom, hogy a kreativitási folyamat lehet egy menekülés a szürke hétköznapok nyomás alól, lehet akár egy feszültséget felszabadító szelep is, és hogy ez legyen a te feladatod az, hogy mielőtt kezedbe veszed a kamerát, mielőtt kreatívan szeretnéd kifejezni magad, először egy nyugodt, receptív hangulatba tereld az elmét. Tehát mielőtt megragadod a fényképezőgépet, menj, csinálj valamit, ami úgymond elválasztja, eltávolítja a fotózást a napodtól, elkülöníti egyiket a másiktól. Ez az elválasztó aktivitás lehet akár zenehallgatás is. Ha vezetsz valahová, valami olyan zenét hallgass, ami egyrészt pozitív, de talán kreatív hangulatba hoz, másrészt egy bizonyos mentális állapotba terel. Személy szerint én egy régi rock együttes I Want Out számát szeretem hallgatni. Ez nem a világ legizgalmasabb zenéje sok ember számára, de engem egy olyan lelki állapotba terel, ami a fotózásomhoz szükséges, energiával is, motivációval is egyaránt fel tud tölteni. Más szóval, te kell megtaláld a módját, hogy elszakítsd magad a fejedbe tompoló zajoktól, hogy egy kicsit lecsendesítsd az elmédet, hogy a kreatív folyamat felül tudjon kerekedni, és a többi zajtól is eltávolodjon. És ilyen módon te tudatosan jelen tudsz lenni a fotózásodban, bármit is alkotsz. Hiszen így
jobban ráhangolódsz a kreatív folyamatot uralására, nem gondolsz a körülötted levő világra, és csak a kameráddal vagy, kreatív vagy, hallgatod a belső hiteles hangot. Én úgy érzem, mindenki ki tud alakítani magának egy ilyen rituálét, amivel szét tudja választani a fotózást a hétköznapok zajos nyüzsgésétől, és ezáltal a felszínre törő belső hang meg tudja nyergelni a kiszabadult kreativitást, és az alkotási folyamat élvezetes, hiteles, és ugyanakkor bátran őszinte lesz. Ezennel megköszönöm a figyelmeteket. Értékelem a feliratkozást, értékelem a lájkokat. Ez valójában segít a csatorna növekedésében. Természetesen értékelem a kommentárokat is, igyekszem mindegyikre egyenként válaszolni. Azt kívánom, hogy találkozzunk csupa jókedvel a következő videóban, addig is jó fényeket kívánok, munkára fel, és köszönöm, hogy itt vagy vele.